Csöveské a világba. Hol van? Szóval, és valaki kilépett a szerverre, hogy belépett, nem tudom. Kilépett. Lépett? Kidobott a rócúr. Engemet meg nem. Tehát, hogy elveszt. Bebagolt. Aludj a zöld ágya, mert ez fiús. Az Alizé, de nem baj, most aludhatsz rajta. Ja. Én egy lila ágyba fekszek, mert milyen csaj van. Jössz ki az ágyamból! Hát csaj skinnel vagyok. Jó, nem érdekel, jössz ki az ágyamból! Miért? Ki skinnel az, hogy rózsaszín ágyban alszottam. Ó, Eredetileg skinnemmel vagyok. Akkor a rózsaszín ágy. Szóval... Alszik mindenki. Yeah. Ezt is megértük. Hogy végre nem egy házban alszunk, jó. Amúgy te most komolyan eddig ágyában aludtál. És komolyan! Nem aludhat. Jó. Te mit Kurva legkorább. Na megkérdezem, mi a kedvenced, aztán meg van oldva. Fekete. Fekete kedvenced. Fölrobbantom magamat, ha még egyszer beállt egy kurva lekrámot. Akkor lesz sima szürke. Tényleg. Kapsz sima szürke ágya. Szóval, Gömb mintával. Még több, mint. Gömb minta. Hogy lehet olyat csinálni? láttátok, mit mondtam? Szóval, tudod, hogy belé szíves, tehát folytatni a kurmúi játékot. Nekem sikerül lemerülni. Mi a kettő kedvenc? Vagy van kettő kedvenc színed, Marci? Nekem a szürke meg a fekete. Akkor pont eltaláltam. Én most integetek egy kicsit a redőportálnak. Oké, gratulálok. Én meg hol van itt a szövőszék? Te ölted meg a medúzát, vagy mi az? Nem. Na, ezt a vízbe fulladt szombitókért, aztán Kidobott. engemet is. Annyira rossz, mikor bedobjad már reklámot. Igen, nekem egyfolytában 5 percenként bead. Nekem nem. Nekem most egy jó fél perc kellett. What the fuck? Meg mindenféle csinálok. Szóval tudod, hogy betegyál. Gaztam, amit akarok. Szóval... Csináltam neked Ezért házat. zászlót. Nem zászlót. The fuck? Milyen ez a nem zászló? Azt mondom, zászlót csináltam. Nem száll. Zászlót mondtam. Akkor Hogy itt vagyok valami titkos helyen. Nem kell. De hol vagyok? Mi? Pofára ejtem a teló. Mi az a kínai nagyfal? Hát mi az a kínai? Bejöttem a kínai nagyfalba. Döf. Elolvastam, hogy döf. BFF. Van odaírva, de mindegy. Hát én meg nem tanultam a B betűt. Hoppá, mekkora trambulinna. Jobbra van a pocakja, akkor B betű, a balra akkor D. Jó, igen. Hé, meg hogy kerültél ide? Ide teleportáltam. Wow. Enderman az öcsém. Neked itt lesz szó. Szóval itt van Gru, meg egy angyal. Igen. Wow. Hogy került angyal a házadba? Nem tudom. De kitakarodhatna már. Jó, hogy nem vagyok még. Kitemetett. Bocsi. Éppen csinálom a részedet. Hon? Vagy nyarébb. Csinálom a részedet. Töltődj be, töltődj be, töltődj be, töltődj be, töltődj be. Most be ott maradsz. Most ott maradsz, Marci. Virágja, ezt már elolvastam. Kétszer is. Ott folyik egy lábató, most nézem. Hát én ezt észrevettem, mielőtt beléptem be. Mi ez a command block itt a házban? Bocsi. Hosszú Láttam egy történet. command blokkot a ház alján. Mindről lerakni az ágyat. Lehet, hogy a gyertya a tettes. The fuck. Csak a gyertyát akartam kétni. Gyertya volt a tettes. Gyertya volt a tettes. Jól van. Várjál. Miért vagyok túl előbe? Én csináltam.
Gyere csak ide, Marci! Ne kezd annyi. Nem már, építeni akarom balkon. Bocsi, egy perc is 50 things építetted. I've built in Minecraft. Még megállám Marcid. McDonald's, a suburban house. A Éppen egy larger kurva suburban reklámot house, a school, Jó, beadott. nem érdekel, hogy next door megaltalak. playground, Most meg arcade, kiszabáltam. grocery store, hotel, De még nem hospital, jelöl ki új Lego store, születési farm. pontot. Hát akkor Balcitól elbúcsúzhatunk. Nem megy ide. Oké, kreatíva vagyok. Halleluja. Csak meg kellett ölnöm őt. Be tudod állítani olyanra, hogy tudod az új születési blokkoknál robbanjanak fel? Hát nem nagyon akarom, hogy felrobbanjon a házam. Én nem az új születési blokkok, mikor berakok izókölt, annyira szép. Oké, itt van érdekel, a Dragon Cube az nem is itt van. Kikapcsoltam.